Nem csak nálunk, máshol is vannak érdekes ügyek, és itt én kaptam egy levelet egy ismerősömtől, egy haverom küldte át, angolul egyébként, egy ausztrál fazon írta, ha jól tudom, a miniszterelnöknek, az ausztrál miniszterelnöknek, aki útlevelet szeretett volna kapni, azért, hogy meglátogathassa az unokáját Új-Zélandon. Felolvasom nektek ezt a levelet, jó? Nem lesz rövid, ugyanakkor olyan szinten szórakoztató, hogy gyönyörű. Nem miniszterelnök, miniszter. Tisztelt miniszter úr! Egy útlevél megújítási folyamat kellős közepén vagyok, és még mindig nem tudom elhinni azt, ami történik. Hogyan lehetséges az, hogy egy közepes méretű bevásárlóközpont is tudja az összes személyes adatomat, címemet, telefonszámomat, sőt azt is, hogy 97-ben vettem tőlük egy tévét és egy golfütőszettet, és önök, a szövetségi kormányzat tőlem próbálja megtudni, hogy hol és mikor születtem. Az Isten szerelmére, fiúk! Maguk kézi vezérléssel intéznek mindent? A születési dátumon megvan maguknál a társadalombiztosítási papírjaimon, sőt, megtalálható az összes személyi jövedelemadó bevallásokon, amit önöknek küldtem az elmúlt 40 évben. De ugyanúgy megtalálható a jogosítványomon és azon a 8 darab útlevélen, amelyeket önök állítottak ki, rajta van az összes hasznavehetetlen vámnyilatkozaton, amiket ki kellett töltenem az elmúlt 30 évben annak érdekében, hogy repülőre szállhassak. De ha nem találják ezeken, nézzék meg az idióta népszámlálási kérdőíveket, amelyeket 1966 óta minden 5 évben kitöltetnek velem. És még valami. Végre valahára szíveskedne önök közül valaki tudomásul venni egyszer és mindenkor, hogy az anyám neve Audrey, az apámé meg Jack, és hogy kibaszottul meg lennék lepve, ha ez a halálomig megváltozna. Meg. Mi a haragos istenszát csinálnak maguk azokkal az adatokkal, amikkel folyamatosan tömjük magukat, és amiket mindig újra és újra megkérdeznek. Így van, egyetlen gombnyomással nekik meg kéne, hogy jelenjen, igen. A bocsánatáért esedezem, miniszter úr, de ma reggel tényleg felkúrták az agyamat. Magunk közt szólva rohadtul kezd elegem lenni ebből a szarakodásból. Maga elküld nekem egy kérdőívet a házamba, amiben megkérdez, hogy hol a csában lakom. Mi az Isten történik a maguk bagázsával? Egy horda agyament neandervöngyi seggfej dolgozik maguknál? A másik. Nézze már meg a fényképemet. Úgy nézzek ki, mint Bin Laden. Még egy normális szakállat sem tudok növeszteni az Isten szerelmére. Én csak egészen egyszerűen szeretnék elutazni Új-Zélandra, hogy megnézem az unokámat. És ha valaki végre elmondaná, mi a francokat érdekli magukat az, hogy szándékomban áll-e meglátogatni egy gazdaságot a következő 15 napban. Abban a valószínűtlen esetben, ha valami szokatlan dolgot szeretnék tenni mondjuk egy báránnyal vagy egy lóval, higgye el, kibaszottul nem kötném a maguk orrára. Nos, lassan mennem kell, mert át kell bumliznom a város másik végébe, hogy kapjak egy újabb másolatot a születési anyakönyvi kivonatomban, újabb koszos $80, amit azért kell kifizetnem, hogy hozzájussak a saját információimhoz. Tényleg olyan bonyolult lenne mindezeket összehozni egy helyen, hogy ugyanúgy kérhessem az új útlevelemet, ahol azt majd ki is adják nekem? Nem, az túlságosan egyszerű lenne, és túl sok értelme lenne. Maguknak sokkal jobban tetszik, ha mi kiszott fej nélküli csirkeként rohangálunk, míg megtalálunk valamilyen rohadt irodista köcsögöt, aki hitet érdemlően megállapítja, hogy az valóban én vagyok azon a igazolványképen. Tudja, azon, amin nem szabad mosolyogni. Ja, az igazolványképen. Maguk szott idióták. Aláírás egy dühös ausztrál állampolgár. Utóirat. Nos, a családom 1850 óta él ebben az országban. 1856-ban az egyik ismerősöm Peter Ayalor seregében szolgált. Tudja, az a fószer, aki az ausztrál demokrácia szülőatyjaként is szokás emlegetni. Én pedig több mint 30 évig voltam az ausztrál hadsereg, majd polgári védelem tagja. Mint katonát 1967-ben még Vietnámban is bevetettek. És még mindig komoly biztonsági veszélyt látnak bennem. Bennem, aki az ausztrál veterán légió elnökének régió barátja vagyok, bennem, akinek Peter Cosgrove altábornagy, az ausztrál védelmi erők főparancsnoka minden karácsonykor személyesen küld üdvözlőlapot. Mindazonáltal, hogy az önök törvényei valóban azt kívánják, hogy valaki fontos ember igazolja a személyi azonosságomat. Valaki fontos, mint például az orvosom. Akkor hadd mondjam el, hogy az a jó ember kibaszott Pakisztánban született, és ott nőtt fel. Egy olyan országban, ahol vagy lelövik, vagy felakasztják a volt miniszterelnököket. Egy olyan országban, amelyet kizártak a nemzetközösségből, mert nem találták megfelelőnek a kormányberendezésüket. Maguk, mint baszott idióták. Na, ez milyen? Ez gyönyörű, ez szerintem...